Üdvözlök mindenkit! Amint önök is láthatják, megérkezett az ősz. Az ősszel pedig természetesen a padochorgászat szezonja is. Mi pedig nem hagyhattuk ki az alkalmat, hogy az Olt völgyébe látogassunk és keressük azokat a helyeket, ahol a padocok rejtőzködnek. A víz már eléggé hideg. Bevallom, hogy már 3 helyszínt cseréltem. Próbálkozom, keresve azokat a helyeket, ahol a paduc húz. Most már kicsit nehezebb, de a reggeli órákban jól láthattuk a vízből kiugró paducokat. Én lekéstem erről, mivel kicsit később értem ide. Becsúzlizok egy pár adag csontit, majd 10-15 percig meghorgászom a helyszínt, hogy lássam, akad-e paduc vagy domolykó a horogra. Ha nem húznak a halak, akkor elköltözök. Ez már a 3. helyszín. Itt már sikerült egy kis paducot és egy domolykót fognom, ami azt jelenti, hogy itt vannak a halak. Tavaly már voltam itt és próbálkoztam féder technikával, de az etetőkosár folyamatosan beleakadt a vízfenéken található sziklákba. A bolonyai módszert használva, keresem azokat a vonalakat, ahol nincsenek akadályok, körülbelül 2 méter mély a víz. Hoppá, micsoda szép kapás! A mozgásából ítélve egy vésett ajkú paduc lesz. A mai felszerelésem nagyon egyszerű, egy 7 méteres bolonyai bot, a River Bolo. Nézzék, milyen szép paduc! Ez egy igazi vadvízi peca. Szinte minden technikát szeretek, de már gyermekkoromban megtanultam paducra horgászni, és emiatt minden alkalmat megragadok, hogy erre a halfajra horgásszak. Nézzék, milyen szépen akadt meg a horog a hal szájpadjában. Azt jelenti, hogy a halak aktívak. Nagyon sok etetőanyagot még nem adtam nekik. 2 kis ragasztott csontival kevert gombócot dobtam be, illetve csontit csúzlisztam nekik, de hamarosan masszívan kezdek etetni. Eddig nem volt merszem jobban beetetni, mivel lehet, hogy más halfajok is vannak itt, és nem akarom ide csalogatni ezeket. Egyelőre csak azt figyelem, hogy miként reagálnak a halak. A gombócokat is jól összenyomom, hogy ne felhősödjön, mivel nem akarom a küszöket is ide csalogatni. A mai pecára 2 kg benzármix zöld szilvaóru paduc etetőanyagot hoztam magammal. Már korábban is említettem, hogy a hideg évszakokban, illetve az átlátszó vízben ajánlott ezt használni. Még keverek hozzá körülbelül 200 g piros parmezánt is, illetve ragasztott csontit kavicssal. Ennyi. Eleinte csak etetőanyagot dobok be, majd felváltva kezdek ragasztott csontit is adni nekik. Most csak kis gombócokat készítek, mivel a padocok ilyenkor minden apró zajtól, csobbanástól megijednek és félnek, így ajánlott kisebb mennyiséget és gyakrabban etetni. Elkészítettem a mai menüt. Kevés csontival kevert etetőanyag keverék, illetve ragasztott csonti. Nagyon egyszerű kombináció. 2 gombóc etetőanyaggal és 1 gombóc ragasztott csontival kezdek. Az etetőanyagot e meghorgászott ponttól feljebb dobom be, mivel kicsi gombócokat gyúrok. Ragasztott csontit azonban oda dobok, ahova horgászok, ahol az úszó is van, vagy egy kicsit lejjebb, ahol a szerelékemet tudom irányítani.
Nem kell kapkodni. Leggyakrabban a kezemmel veszem ki a halakat, de most nem kockáztatok ezen a nedves lejtőn. Nagyon jó tudni, hogy az Olt völgyében fontos figyelni a víz szintjének változását. Jól látható, hogy már 30 cm-rel csökkent. Folyamatosan kell alkalmazkodni. Bevallom őszintén, hogy egy pár órája én sem találom a halakat. Azt tudom, hogy a lassú folyású vízben gyakrabban akad a horogra a márna. A magas vízszint esetében talán csak féder technikával sikerült kifogni, és ilyenkor a gyors vízáramlat miatt nagy etetőkosarat is kell használjak. Most itt a víz lassú folyású, jobban tudom irányítani a szereléket, ezért is választottam a bolognai technikát. Szélmozgás sincs, kellemes október végi időjárás van. Hamarosan itt a tél, és szerettem volna egy bolognai botos horgászatot bevetni. Csak abban reménykedtem, hogy megtalálom a halakat. Körülbelül 21-22 méterre dobtam be a horgomat, így a 7 méteres bottal könnyen tudom irányítani a szerelékemet. Láthatják, hogy könnyedén meg tudom tartani az úszó vonalát, elkerülve a kavicsos részeket. Egy újabb kapás. Amint visszahúztam a szereléket, azonnal rákapott. Csak dicsérni tudom ezt a bolognai botot, ugyanis masszív. Hoppá, egy fejes domolykó. Meg voltam győződve, hogy paduc. Nem véletlen, ugyanis ez a két halfaj együtt van. Jól látszik, hogy a közelmúltban egy kormorán ütötte meg. Folyamatosan értesítettem a halvédelmi szerveket, hogy az őshonos halfajok kihaló félben vannak, de sajnos nem tesznek ez ellen semmit. Ez van, nincs mit tenni. Visszatérve a felszerelésre, a 7 méteres River bolót egy nagyon vékony blankból alakítottuk ki, melynek orsótartó része 26 mm vastag, ennél a hossznál. A Menzer Mix Feeder Match 4500-as méretű orsójával szereltem fel. Bevallom őszintén, hogy én jobban kedvelem a nagyobb dobbal rendelkező orsókat, mivel a zsinór nem hullámosodik annyira. A főzsinórom a Benzer Mix Mono Hook Link Feeder 50 méter 0,14-es vastagságban, az előke zsinór pedig 0,12-es, a horog pedig az Excalibur 12-es horogja. Egy 4 grammos úszót használok. A mai paduc horgászatra egy nagyobb úszóra van szükség, mivel a víz mélyebb, 2-3 méter mélyen található a vízfenék. Egy újabb fejes domolykó akadt a horogra, de amint mondtam, ezek a halfajok általában együtt tartózkodnak. Sok esetben alattuk vannak a márnák is.
Láthatják, hogy az Olt folyó szintje változik, és mivel csökkent, én is lejjebb jöttem. Ez előnyömre szolgál, mert ezáltal körülbelül 1 métert nyertem a vízszint felett, a 7 méteres bottal. Ha még csökken a vízszint, akkor még kényelmesebben pecázhatok a hegy alatt, mint a spicbotokkal. Sajnos ez a szél megnehezíti a mai horgászatot. Hoppa, egy újabb hiba. Már kénytelen vagyok belépni a vízbe, hogy jobban tudjam irányítani a szerelékemet. Most nem tudok ellenállni a kísértésnek, és ezt a kis paducot kézzel veszem ki, ahogy az öreg horgászoktól tanultam. Az ólom használata itt különbözik ahhoz képest, amit nálam láthattak eddig. Most egy csúszóolmot használok, körülbelül 50 cm-re a horogtól. Ez egy 3 g-os ólom, amit egy 0,13 g-os söréttel állítok meg, illetve felfűztem még egy 0,11-es jelző sörétet is. Az úszót tökéletesen kiegyensúlyoztam, ugyanis ha beleakad a nagyobb kövekbe, akkor gyorsan elsüllyed. Így elkerülöm, hogy a zsinór túlságosan megfeszüljön, és ha a horog nem akad meg a kőben, akkor ezen könnyebben áthalad. Életemben először látok olyan kapást, amikor a paduc megemeli az úszót. Soha nem láttam ilyet. Nézzék, milyen szép! Megakadt a száj padlásában. Egy métert hagyom, hogy ússzon, és már is van kapásom, annak ellenére, hogy igyekszem megtartani az úszó sodrásának vonalát.
Amint vízbe ér az úszó, nem emelem meg a bothegyét. Megpróbálom a vízben található zsinort egy vonalban tartani. Amint látom, hogy az úszó megemelkedik, elengedem, de úgy néz ki, hogy nagyon sok paducot csalogattam ide. Csodálatos, milyen szép példány. Irány a haltartó hálóba. Szeretném összegezni a mai pecát. Sajnos két sikertelen próbálkozás után ez a harmadik helyszín, ahol végre sikerült halat találnom. Itt szeretném kiemelni azt, hogy mennyire fontos megtalálni azt a helyet, ahova a halak összegyűlnek. Keresni kell őket, ugyanis hiába áll rendelkezésre kiváló etetőanyag, és bármennyire jó a kezében található felszerelés, ez nem mindig fog segíteni. A halak magatartása ugyanannyira fontos. Miután ez megvan, tudni kell, miként lehet fenntartani az etetést. Láthatják, hogy etetőanyaggal, illetve ragasztott csalival csalogattam a halakat. Eleinte több etetőanyagot használtam, amikor pedig már húzott a paduc, felváltva dobtam etetőanyagot és csontit. Nagyon fontos tudni, hogy ebben az időszakban minél hosszabb a bolonyai bot, annál jobb, ugyanis könnyebben lehet irányítani a zsinort. Annak ellenére, hogy többször hibáztam, volt egy olyan időszak, amikor sikerült a bot hegye alá csalogatnom a halakat, és akkor sikerült megfognom őket. Íme itt van a búcsúhalam is. Ezzel a paduccal zárom a mai horgászatot. Mielőtt megmutatnám a mai peca kapásait, ismét szeretném kiemelni a nap legfontosabb tudnivalóit. Első helyen természetesen a halak megtalálása áll. A fél siker ennek köszönhető, legfőképpen ebben a hideg időszakban. Ezt követi az etetőanyagunk, amit már jó ideje leteszteltem itt.
A zöld szín sokkal hatékonyabb a hideg évszakokban. Azt gondolom, hogy mivel ez egy természetes szín, a halak jobban reagálnak rá. Szükség van még egy megfelelő felszerelésre is. Úgy néz ki, hogy egy 4500-as orsót a bolonyai 7 méteres river botra szerelve talán egy kicsit nehéz, de tulajdonképpen jól ki van egyensúlyozva. És ez nagyon fontos a padocforgászatokon. Így a kéz nem fárad annyira el az egynapos pecákon, mint a mai. Egy kicsit sok volt ez a szeles idő, de szerencsére gazdag volt a kapás is. A következő adásig kívánom mindenkinek, hogy görbüljön a bot. Viszontlátásra!